Miket és hogyan tud kimutatni a zöldőrszem levegő munkacsoportja a falevelekből, mint természetes levegő mintavevőkből? Milyen hatással vannak a légköri viszonyok Debrecen levegő minőségére? Beindult a fűtési szezon, miket tapasztaltunk? A zöldőrszem levegő munkacsoportja válaszol. Az a helyzet, hogy a fosszilis, tehát a kőolaj, földgáz és ezen alapuló bármilyen termék, vagy égéstermék, például széndioxid vagy szénmonoxid gáz, izotóp összetétele teljesen más, mint a természetes, mondjuk növényi, bioszférában mozgó széndioxidé, és ezt a különbséget tudjuk mi műszeresen mérni, és a különbség mértékéből megmondani, hogy akár mondjuk egy köbméter levegőben az abban lévő széndioxidnak hány százaléka lehet a mi emberi kibocsátásból, akár lakossági gáztüzelésből, széntüzelésből, vagy ipari kibocsátásból származó szénmennyiség. Ehhez a vizsgálatokhoz legtöbbször mintavétel szükséges. Adott egy unikális lehetőség, olyan mintavevőket ad nekünk a természet, amik maguktól kint vannak és önként végzik a mintavételt, ezek pedig a fák és a növények, akik a fotoszintézisen keresztül a levegő széndioxidját szintetizálják, és azt növényi anyaggá képezik le. Ez az önkéntes mintavétel a növények által egy nagyon jó eszköz számunkra, hogy nagy területen tudjunk átfogó képet kapni, mondjuk egy egész vegetációs időszakra, ugye a növények tavasztól őszig folyamatosan szintetizálnak, és a faévgyűrűjük, ami az adott év szenét tartalmazza, az igazából egy fél évnyi szénnek az integrális, ugye összefogott mintája. Ezért, ha mi elmegyünk egy adott mintavételi pontra, és ott egy faévgyűrű mintát tudunk venni, akkor annak az évnek legalábbis a fotoszintézissel tipikusan jellemezhető tavasztól őszig időszakát meg tudjuk fogni egyetlen mintában, úgymond ingyen a fa évgyűrűn keresztül. Erre megvannak a technikák, hogy hogyan tudunk akár fúrómag mintát venni a fa elpusztítása nélkül, több évtizedre visszamenő teljes fa keresztmetszetről származó faévgyűrű sorozatokat, így mondjuk az elmúlt néhány évtized egyben vizsgálható, és ezt meg is tudjuk tenni. Ami ennél gyorsabb hozzáférés, azok a levelek, hiszen ugye a levelek azok elkezdenek növekedni, és ők is egy hosszabb, akár több hetes, hónapos integrációs idővel gyűjtik nekünk a levegő szén mintáját, és itt ugye a faévgyűrű mintavétel az évekhez kötött, és egy kicsit kevésbé dinamikus, egy dinamikusabb rendszer a fa levelek vizsgálata, és akkor ebben a zöldőrszem által fenntartott monitoring hálózatban a 16 levegő mintavételi pont környékére mi minden évben elmegyünk, és kora ősszel, amikor már nagyjából lezárul a fotoszintézis, elkezd lelassulni, és teljesen kifejlett levelek vannak, akkor azokat begyűjtjük mind a 16 mintavételi pontról, több párhuzamost veszünk, és akkor ezeknek a széntartalmát vizsgáljuk meg. Természetesen úgy, ahogy van egy falevél, vagy egy faévgyűrű, az nem vizsgálható ezzel a berendezéssel, amit mögöttem van. Itt elemi szenet kell kinyernünk az izotóparány módosítása nélkül. Ehhez kémiai és fizikai preparálási módszereket használunk. Egyszerű konyhanyelven igazából lemossuk a mintákat, nagyon alaposan, savval és lúggal is, minden környezeti rárakódott szennyezéstől megpróbáljuk megszabadítani, hiszen azt a szenet kell vizsgálnunk, amit ő fotoszintézissel a szöveteiben megkötött, és ezután a nagyon alapos mosás után történt a fizikai aprítás és az elégetése a mintáknak. Ugye az égetés során a minta, a falevél faévgyűrű széntartalma széndioxiddá alakul, és ezt a széndioxid gázt kezeljük, elfogjuk, csapdázzuk, megtisztítjuk, és elemi szén, picike grafit mintákat hozunk belőle létre, és ezeket a grafit mintákat képes már izotóp arányra elemezni a mögötten látható gyorsítós tömegspektrométer, amely úgy lett megalkotva, hogy a szén 3 fő természetes izotópját, a szén 12-t, szén 13-at, és a számunkra ilyen szempontból nagyon fontos szén 14-et is tudja egyszerre mérni. Ehhez a mérés az egyetlen milligramm szén elegendő, tehát nem kell sok mintát kivennünk. Ez egy nagyon kellemes dolog, vagy pozitív körülmény.
egyetlen milligramm szénmintából körülbelül egy 30 perces analízis idővel nagyon pontosan, fél százaléknál is pontosabb, tehát néhány tized százalék pontos izotóp arányokat tudunk mérni, azaz ha csak néhány tized százaléknyi extra fosszilis szén van a levegőben az adott vizsgálati ponton, akkor azt mi már képesek vagyunk detektálni. És mivel a 16 mérési ponton mérünk, így egyfajta térképet, egy igen jó, akár világviszonylatban is tudományos vizsgálat igénnyel tekintve is egy jó lefedettségű, időben is és térben is részletes térképet vagy képet kaphatunk a Debrecen, a város környéki levegőben lévő szén-dioxidnak azon arányáról, hogy ez mennyire emberi, azaz fosszilis eredetű, ebben ugye nyilván lehet lakosság és ipari egyaránt. Milyen összefüggések vannak a levegőminőség és az időjárásunk között? Megkérdeztük a Zöld Őrszem levegőmunkacsoportjának meteorológus szakemberét. Nem sokkal korábban elkezdődött a fűtési szezon, ami azt jelenti, hogy a lakossági károsanyag kibocsátás meglehetősen megnő. Leginkább ilyenkor az a probléma, hogy a kiterjedt anticiklonáris időszakok váltogatják egymást, illetve követik egymást. Ilyenkor a szélcsend miatt, illetve a megnövekedett kibocsátás miatt a levegő minősége meglehetősen romlik. Ilyenkor kell figyeljünk arra, hogy lehetőség szerint olyankor szellőztessünk, amikor relatíve tiszta a levegő. Ezt folyamatosan lehet követni a Zöld Őrszem oldalán keresztül, ahol különböző színkódokkal ellátva tudjuk azt nyomon követni, hogy megfelelő szennyezett, illetve kimagaslóan szennyezett a levegő minősége. Város levegő minősége szempontjából kiemelten fontos a szélsebesség, illetve széliránynak a folyamatos monitorozása. Ez különösen azért fontos, mert akár anticiklonáris időben, mikor hosszantartóan, akár szélcsendes vagy szélcsendes közeli állapotok előfordulnak, akkor a város által, illetve a különböző járművek által kibocsátott károsanyagok meglehetősen fel tudnak dúsulni. Vannak olyan speciális esetek, amikor a keveredési határréteg jóval inkább összetömörül, illetve alacsonyabb magasságokig terjed. Ilyenkor ez a légtér gyakorlatilag összetömörödik, jóval kisebb térfogatot jelent, így jóval inkább fel tudnak dúsulni azok a károsanyagok, amelyeket az imént említettem. A károsanyagok felhalmozódásában kiemelt szerepe van a szélrendszereknek, illetve a városon belüli szélrendszereknek az alakulásának. Ez leginkább a szélirány, illetve a különböző kommunikációs csatornák, az utcakanyonok jelentenek jelentős szerepet, ugyanis ezek az utcakanyonok, illetve a városi térszerkezetből kialakult textúra fogja meghatározni azt, hogy milyen gyorsan, illetve milyen intenzitással tud majd áttöblítődni, illetve kicserülni a légtömeg, a szennyezett légtér a városon kívülre. A szélirányok Debrecen esetében a jellemző szélirányok, illetve a leggyakoribb szélirányok azok észak, illetve északkeleti, valamint a déli irányok. Az már alapvetően nem kérdés, hogy a klímaváltozás napjaink időjárását meglehetősen és egyre drasztikusabban befolyásolja. Ennek egyik következménye az, hogy akár a szaharai por is, illetve a szaharai homok is el tud jutni a Kárpát-medence különböző részeibe és ide Debrecenben is. A városban, illetve a város környékéről érkező pollenmennyiség, illetve a korábban emlegetett szaharai pornak az egyik úgymond megoldása az, hogyha a környezetünkben, illetve Debrecen környékén tartós, vagy akár átmeneti csapadékesemény előfordul. Egy eső ezeket gyakorlatilag nagyon egyszerűen és nagyon könnyen ki tudja mosni, így ezek a jelenségek nem lesznek állandóak. Hogyan alakul a levegő minőség? Nap mint nap közlekedünk. Beindult a fűtési szezon is. Miket tapasztalhatunk? A közlekedésnél érdekes jelenség az, hogy a kibocsátás nagyon szűk területre korlátozódik, tehát ahol mérni lehet, az nagyon az út mellett. Tehát amikor az M3-astól ugye 50 méterre tesszük le a mérőállomást, gyakorlatilag nem látszik a nagy kiugrás. Látszik, hogy van közlekedés, látszik, hogy nappal nagyobb a forgalom, mint éjszaka,
de nem az a nagy kiugrás van, mert hogy nagyon hamar szétfújja a szél, és nagyon hamar felhígul a kibocsátás. Városban ugye ez meg tud rekedni, tehát az egy másik kérdés, hogy belvárosban, magas házak között ez mennyire marad meg. Ugye tudjuk, hogy Debrecen egy mélyedés, és ha szélcsendes idő van, ha ilyen ködös párás idő van, ami megfogja, akkor bizony, amit termelünk, azt meg is tartjuk magunknak. És van a lakossági. A lakossági, ugye megint, ha egyénekre nézzük, a füstölés, a kémény azért nem olyan sokat egy ember, de viszont, hogyha több százezren csináljuk, akkor ennek a felösszegzett mennyisége azért nagyon jól látszik, és jól látszik az is, hogy mivel fűtünk, tulajdonképpen, ha nagyon neki feszülnek a kollégák, meg tudják különböztetni a fenyőfát a tölgyfától. Ugye, tehát ha belegondolunk, hogy ha szénnel fűtünk, vagy fával fűtünk, ugye nem ég el rendesen teljesen, ugye, mert ott marad a hamu. Tehát abból látszik, hogy nem tiszta éghető anyagból van a tüzelőanyagunk, és egy része annak természetesen apró szemcsék, és azok kimennek a kéményen, és méretüktől függően közelebb, távolabb kihullanak. Ezt látjuk, ugyanúgy látjuk a gázba is, de leginkább ez a aeroszolba látszik meg, tehát látszik az, hogy délután elindul a fűtés, és akkor emelkednek. Mostában főleg látszik, hogy nagyon szennyezett tud lenni a levegő, és hát ez jellemzi a fűtőanyagot, jellemzi a fűtőberendezést. Gyakran előfordulhat a KER rendszerén, ugye én is tapasztalom több esetben, amikor ugye egy nagyon jó dologról van szó, jó rendszerről, hogy megenged az, hogy a felhasználó az rákattintva a megfelelő állomásra ezeket az értékeket közvetlenül lássa. Azonban ugye sokszor vagy többször előfordul az, amikor kiugró értéket tapasztal, tehát nem azzal a színnel van megszokott szép zöld színnel van, hanem netalántán pirossal vagy narancssárgával, tehát ilyen magasabb értéket jelez. Ezeknél azonban első körben nyilván ezt a zöldőrszemnél is figyeljük, nem kell megérni, mert bármi okozhatja ezt a kiugró értéket. Előfordul az, hogy valamilyen átmeneti szennyezés történik. Ez lehet például az is, hogy mondjuk egy szalonnasütés van például talán ott a KER környékén, nagyon vagy grillsütő, és akkor ilyen esetben is megnő. Ilyen esetben is megnő a PM koncentráció, megnőhet a szénmonoxid koncentráció, megnőhet a VOC, tehát stb. Tehát ilyenkor van. De egy idő után természetesen ennek el kell úgy mondom, hogy tűnnie, tehát vissza kell térni. Ha ez húzamosabb ideig áll fönn, akkor nyilvánvalóan más valamilyen szennyezésről lehet szó. Tehát, hogyha több szenzornál észleljük ezt a kiugrást, akkor valószínűleg ott van komoly szennyezés, hogyha egy szenzornál van, akkor valószínűleg egy nagyon-nagyon lokális. Amiatt, hogy két mondjuk nagy kutató egység szállt be a dologba, messze túl megyünk azon a standard technikán, amit a világban használni szoktak, hogy kirakják ezeket a kis mérőegységeket, és ezzel le van tudva. Ugye amiatt, hogy mi mérünk vizet, ökológiai dolgokat, elemezzük a aeroszolnak az összetételét, messze túl megyünk azon a standarden, amit a világban alkalmaznak, sokkal többet tudunk összerakni, tulajdonképpen azt kell mondani, hogy így egységbe és következetesen jelenleg a világon egyedülálló rendszer, hogy ténylegesen ilyen mélységben tudunk és rendszeresen, következetesen trendeket elemezve vizsgálni a környezet állapotát. A Zöldőrszem a nap 24 órájában az év minden napján szolgáltatja az online adatokat. A munkacsoportok folyamatosan végzik a fizikai mintavételeket és elemzéseket. Utóbbiakról negyedévente összefoglaló jelentés kerül közzétételre a honlapon. Látogasson el ön is a zöldőrszem.debrecen.hu honlapra, ahol minden környezeti elem vonatkozásában nyomon követheti lakóhelye környezetének állapotát.